És most minden igaz, egyik fogunk játszani. Hát, hogy nem tudom ennek a nevét ennek a szervernek. Jó nehéz. Játékra. Ugye ott írja rend, hogy mennyi idő még mire elindul. Csak még nem fog elindulni, mert 4-en kell, hogy legyünk. Mondjad? És, hát nem fog még elindulni, mert csak 2-en vagyunk, és 4-en kell, hogy legyünk. Úgyhogy... Még egy kis idő mire elég lesz. Addig. Én fölmentem egy fára. A halkójuk azért bocsánat, csak hogy a mikrofonom messze van tőlem, és nem igazán tudom, Nekem könnyebb, én laptopról vagyok, és akkor tudod, benne van a kamerában mikrofon. A kamerában van nekem a mikrofon. Szerintem menjünk át egy másikra, amelyik nem igazán jó. Oké. Nem tudom. Na, már tudom. Rage Game a neve a játéknak. Az egyiken sincsenek, az meg még mindig megy. Hát akkor menjünk a másodikra, arra jöttek előbb is, amikor játszottunk nem videóba, tudod? Ja. No, én fent vagyok. Ilyen, no, már jönnek is rá, azért már föl is itt egy ember. Na, már is fog indulni, mert már mindenki följött, hát 4-en vagyunk. És akkor már könnyebb. Nem tudom, hogy hallotok, majd ahogy lesz. Hát most jobban lehet azért picit hallani. És amúgy te mesterem cézel is? Hát én mesterem céztem. Én mostan újra volt telepítve a gépem, mert nekem Windows 8.1 volt, és akkor rátettük a Windows 7-et, és ezért újra lett a gépem, kitörlődött minden, legendarit húztam vissza. És akkor vannak a 14-es demója, a 15-ös, 16-os demó, meg a 13-as demót. A 16-osat alig viszi el, de azért jó. És akkor tudod, az keményen írt olyan színekkel. Amúgy majd csináltunk valamilyen szervert, hát ha fogunk tudni. Mert amúgy nem annyira nehéz, csak hát kell hozzá pár dolog, tudod. Ez az, nem az, hogy megcsinálni, hanem hogy nehéz normálisan elindítani, hogy nem... Hát azt ad könnyű valamennyire, de hogy beletenni a izéket, pluginokat. Mit a Mikulás? Megjött a Mikulás. Ez mi? Hol? És csak... Hol? Hol? Ott vagy a És Mikulás. látom összes. Mit te látod? Komolyan? Ki? Hát de senkinek nincs olyan skinje. Mi? Mikulásos? Nekem van? Elkezdődött, de meg. Ja. Már meg a Megy. malac. De! Papa malacnak van. De hát az Mikulás. De Mikulás. Itt találkoztam a Mikulással, itt volt nekem egy szembe. Itt vagyok amúgy mögötted, ha megállsz. Ja, csak. Nekem a zombi skinem van, szemüveges. Ja. Ja, az már itt lett. Mi nem hogolyot használsz, hogy mondom, egyből megöli. Csak ez nem jó ötlet. Papa malac. Ezt te vagy jó, akkor nem mondom. Meg kell keríteni. Sajátot nem sebződött. Ami mögöttünk jönnek. Baszki. Fölrobbant. Ez az.
Oké, menj. Papa Malac első, az a nagyon kemény 50 pontjával. De hát annak, az egy medve Mikulás, mondom. Nekem szaggat. Szaggat. Hangot szaggat nekem. Hát, mindjárt megcsinálom, csak. Hát te nem szaggatsz igazából. Te nekem nem, de nem tudom mi szaggatok. De nem biztos, hogy szaggatok, csak lehet, hogy hát nem beszélek, tudod, úgy, hogy hangosan, tudod. Mert én most Isten csak így ülök, aztán játszok, nem figyelek ilyenekre. Hol van mindenki? Azt te vagy ott lenn? Azt te vagy? Ott mi szaló, álljál meg. De mindig itt találkozunk ebbe a lapba? Ott van, ki az a? Az Papa Malac, oda nem menjél. Megölöd a Mikulást. Az a Mikulás a Papa Malac. Oh my god. Oh! Hogy kicélzott? Azt a... Papa Malac, húzz a picsa. Még én is megöltem. Papa Malac, azt én nem öltem meg, ölt meg engem. Basszi. Ja, nem azt öltem meg, egy másik. Az jó. Sok? Azt te vagy? Dobálja össze-vissza az ilyokat. No. Hát én is azt szoktam csinálni, hogy idegesről. Hogy tudod már, mit tudom én, hanyadik helyen vagyok, és akkor elkezdem így dobálni éleket. Itt nem tudom kilőni? És merre? Nem tudom. Nincs sehol senki. Megölt Papa Malac, úgyhogy ott van nálad közel. Megvan. Már kerget. Hát akkor meneküljél. Inkább meneküljél tőle. Mert ő veszettű dobálja a nyilakot. Én is most már elkezdtem azt csinálni, hogy veszettű dobálja a nyilakot. Ezt te vagy... Jaj! Nem, jó fa. Előttem ippany... De hát úgyis a második... Vagyis igen, második vagy én meg a harmadik. Az. Harmadik is meg utolsó. Mert én tudod így megijedtem, hogy ki az. Valakik már kimentek a játékból. Ki? Kiléptek. Ketten, már csak 3-an vagyunk. Akkor fogjunk össze és öljük meg a Papa Malacot. Jó, Papa Malac. Az hun vagy, itt vagy, egy találkoztunk is egyből. No, de hun van. Biztos arra van? Hallom a robbanásokat. Ott van, látod? Ha csak nekem nincs fölhalkítva. Hát ez veszettű dobálja. Mi a... Azt a rohadt. Ez mi a fene volt? Ez... De legalább se lehet a utolsó, mert kirívtek, és csak már csak 3-an vagyunk. Nem? Ja, erre gyere. Megyek, csak picit laggoltam. Megint itt van. Ott van a ló. Ja, ez nem ló, az csak egy fa. Arra. De, hát igen, csak azt hittem, hogy... Várjál. De mindig ott van, basszuk. Harmadik hely. Megint. Kaptam 4 darab tokán, te? Mennyit? A taluk írja. 7 darabot. Kaptam 7-et. Én meg 4-et. Nem baj, nekem mindjárt úgyis meg lesz a 100 tokén eredetileg. És az hogy lehet megnézni, mennyi tokánod van? Hát mindjárt megmutatom. Ahogy kidob, mondom. No, kidob, és itt itt a szélén van egy ilyen, hogy ott írjon milyen rangod van, meg ilyenek. Tudod? A szélén. Aha. Na és ott van, hogy hány tokenod van. Ja, 28. És neked hány ritka tokened van? Nincs. Nekem ritka tokenból van 10, tokenem meg 112. Jó, akkor menjünk szerverválaszt, és menjünk újra. Oké. Melyikre? Most már legelsőre. Ez a majd már... Vagy akkor menjünk a legelsőre, mert azon még nem voltunk. Oké. Én azt mondom, így közben megnézem, hogy mennyire tart a fölvelés.
Ha bár hány perccel beszélnek, úgyis megy el. Mindegy, ha nézem meg. Hónap, jaj, a program. Velence. Mindegy, engem nem érdekel. Hát azóta veszem én is, mióta te, úgyhogy... Hát akkor mondjuk legyen Valence. Hát, nem tudom, mellik... Velence? Jó van, ez nem tudom, mellik pálya, de akkor már rászavaztam. Még egy ember vagyunk, aztán fog az is kezdődni. Azt én nem akarok rohadt hosszúra a videót. Legyen Valence. Oké. Okay. Magas. Jó, már veszi. Pont amire bedobott. Na, visszagyűjtem. Másik a rock'n'roll. Már ölnek asszony. Ma meg is van első. Megölt egy embert, ez egy első ölt. Az valaki 0 ponttal harmadik, érted? Ez már hülyesség azért. Az itt van mellettem a gyerek, azt nem lövöm rá annyit. Amúgy neked van FIFA 16-od? Nem vagyok odaérte, bevallom. Nem szereted a FIFA-t? Ezt te vagy, nem dobom le. Jaj, ne haragudj, én nem is baj. odaadottam. Nem szereted a FIFA-t, vagy hogyan? Ha? De azért GTA, az jó játék. Az már jobb, nem? Ez te vagy? A GTA az már jobb játék, nem? Ez meg hogy? Nem is lőtt meg. Ki? Ez az egyik gyerek. Na de a GTA-t se szereted, vagy hogy? De avval játszottam. Hanyassal. Jaj, meneküljön! Jaj! A GTA 5-tel játszottál? Amúgy engem halló? Hát ez... Én most leállítom, mert hívnak. Pír.